Most jövök iskolából ide a múzeumba, hogy megnézzem, hogy kerül be egy tárgy, és mit csinálnak vele, és hogy mi lesz vele, és hogy őrzik meg. Ugye itt egy állandó kiállítás van. Hogy kerül be egy tárgy a múzeumba? Hát úgy kerül be, Ádám, hogy akik például rokonok vagy barátok úgy gondolják, hogy érdemes behozni ide, mert otthon például elkallódna, itt sokkal nagyobb értéke lenne, mert ugye ki tudjuk állítani. És most egy Tóth Ferenc hagyatékot nézünk. Tóth Ferenc az, akitől tanultuk, aki felgyűjtötte a Királyfi című balladát, és azt tanultuk meg nyáron, emlékszel? És ez az ő kézírása és az ő hagyatéka. És képzeld el, hogy ebbe pont bele van írva, mindjárt megkeressük. Itt, hát, ez férfias írás, ahogy régen írtak, de ha ki tudod olvasni, és csak ki lehet, egy sző, egy királyfi. Ezt ő írta bele, és aztán minden, amit ebbe beleírt, ebben a nagyon-nagyon nehéz könyvbe kerül bele, fog meg milyen nehéz. Ez a doktoria, ami azt jelenti, hogy ebből készült később egy könyv, és ebből szerezte meg a diplomáját, és ezt mind kézzel gépelte be. Biztos láttál már írógépet. Igen. Ez mind azzal van begépelve, nézd meg. Jó. Ez sokáig írhatta. Hát, na szerintem ez van egy 1000 oldal. Na és meg van számolva az oldal, nem? Na nézzük, hány oldalas. 400. Hát pedig sokkal többnek tűnik, nem? De. Képzeld el, meddig tartott ezt begépelni. Ameddig számítógépezni lehetne. Ugye? Ez több mint egy ilyen fél év lehet. Hát biztos, sőt, több is. Igen. És megnézzük, hogy nézett ki a Tóth Ferenc. Ő volt az, aki ezt a balladát felgyűjtötte. Faluja jártak több helyre itt Topolyán mellett, és énekeket, szokásokat, népszokásokat gyűjtöttek fel. És ebben van rengeteg népballada. Ugye úgy kerül be egy tárgy, hogy behozzák, ide ajándékozzák, és mi kötünk egy szerződést. És ezt általában ki szokták állítani, ugye mondtad lent is, te is láthatod, hogy sok mindenki van állítva. Igen. És ezt is majd lent egy ilyen üvegfal mögé fogjuk tenni. És most szerintem válasszuk ki együtt, hogy melyik oldal legyen az, ahol kinyitjuk, és az kerül így kiállításra. Ahogy nézem, tehát hogy mindegy, mert tehát, hogy üveg mögül így is nehéz kiolvasni, hogy ilyen test közelből láthatom. Hát igen, kicsit ilyen dőlbetűvel írt. Valahol van egy olyan, hogy topolyai gyűjtés, talán az lenne a legjobb, mert hogy Topolyán vagyunk, igaz? De vajon... Mindjárt, most ez időbe telik, hogy megkeressük. Nem találom. Ez már kileszágva, jó, így tudom elveszélek. De lehet, hogy akkor az a tordai lehetett, mert összekevertem a topolyai. Na. Hogy úgy gondoltuk akkor, hogy így beletesztük így bekerült ez a hagyaték. Ezt régen, ez a füzetet a Tóth Ferenc fogta. Most már te fogod fogni. Képzeld el, milyen hihetetlen, hogy az ő keze után te fogod, vagy több kéz után te is hozzáérhetsz. Ez ugye az ő aláírás, és akkor topolyai gyűjtésnél szépen az üveg mögé tesszük, és aztán, ha holnap, vagy később bárki bejön, akkor meg tudja ezt nézni. Most levisszük egy ilyen üveg közé, ahol majd meg lehet tekinteni, itt lent. És itt van a Tóth Ferenc kiállítás. Ezt a kamerát leteszem gyorsan így. Itt is van.
így itt is ez lenne. Majd ti is behozhattok egy-két ilyen tárgyat. Vagy lehet, hogy én is behozok egy-két tárgyat. Most már láthattátok, hogy kerül be egy tárgy, és hogy kerül itt megőrzésre, vagy itt a kiállításba. Nekem ez nagyon tetszett. Ti is majd ellátogathattok, és részletesebben megnézhetitek itt a dolgokat. Sziasztok!